Az elmúlt kicsivel több mint 3 évben a Future Plastic Kft-nél egy olyan projekten dolgoztunk, amely egy komplex megoldáscsomagot fejlesztett ki a folyók műanyag szennyezésének mérséklése érdekében. A Bodrog is egy igencsak szennyezett folyó, ennek ellenére kevesebb figyelem jut rá és kevesebb adat áll rendelkezésre. A Bodrog magyarországi szakaszára egy olyan modellt dolgoztunk ki, aminek segítségével megismerhető az, hogy milyen gyorsan terjed a hulladék, mennyi idő alatt mekkora távolságot tesz, meg hol rakódik ki a parton, illetve az is, hogy hol halad keskeny csóvában a part közelben. Tehát mindazt segít, hogy hol érdemes és mikor beavatkozni azt, hogy leszedjük és összegyűjtjük ezt a hulladékot. A kamerarendszer kifejlesztése 2 lépcsőben történt, először egy sima mozgásérzékelős kamerával próbálkoztunk, azonban azt vettük észre, hogy sajnos nagyon sok a téves riasztás. Például a mozgásérzékelő egyszerűen a víz hullámzására is beriasztott. Ezért döntöttünk úgy, hogy a mesterséges intelligenciás hívjuk segítségül, és egy tanulási algoritmus fejlesztettünk, ami segítségével lehetővé válik, hogy az úszó palaszkokat ismerje fel a kamera, és ha van palack a vízen, csak akkor küldjön riasztást. Ez alapján tudjuk, hol kell beavatkozni, mikor kell beavatkozni, a következő lépés természetesen a beavatkozás. Ennek eszköze a hulladékgyűjtő hajó. Az egész hajó egy katamarán testre épült, és a fő funkciója az, hogy megtartja azt a gerebet, ami ki tudja emelni a vízből az úszadékot. Utána pedig a személyzet tudja válogatni a hasznos és a nem hasznos hulladékot. Alapvetően 2 műanyag úszótesten helyezkedik el az egész szerkezet, és acél rács szerkezet az egésznek a váza. Mivel ez egy kifejezetten zöld projekt, ezért célunk volt, hogy minimalizáljuk az energiafelhasználást. A hajón jelenleg egy 6 kW csúcs teljesítményű napelemes rendszer üzemel, amely akár egy ilyen átlag családi háznak a napi villamos energiafogyasztását ellátja. Ezek egy töltésvezérlőn keresztül egy 15 kWh csúcs teljesítményű akkumulátorpakkot töltenek. Ezzel akár már egy 100 négyzetméteres háznak a fűtési rendszere is megoldható. Most jelenleg a hajónál ez az akkumulátorpak a hulladékgyűjtő gerébnek a hajtását fogja ellátni, illetve a 2 fúvómotort, amik felkeverik a hordalékot, hogy a PET palackok és egyéb műanyag hulladékokat könnyen felszedje ez a körmös geréb. A hajó beáll áramlással szembe a sodorvonalba, bekapcsolja a buborékfalat, és az érkező hulladék vagy direkt a gerebre érkezik, vagy a buborékfal tereli be a gereb elé. A gereb kiemeli ezt a hajó fedélzetére a hátsó hídra, ahol a válogatás történik. Amennyiben ezt a személyzet végzi, akkor a személyzet részére 2 big bag áll rendelkezésre, amik a hátsó híd aljára vannak felfüggesztve, azaz 2 hasznosíthatókról tudnak megkülönböztetni, ide besöprik a söprűvel vagy gerebjével a hulladékot, illetve a szerves hulladékot a hajó szélén elhelyezett csúszdán jutatják vissza a folyóba. Több hajó került már lefejlesztésre az elmúlt években, viszont olyan hajó, ami megpróbál képet adni arról, hogy mi érkezik a vízen, hogy pontosan lehessen, meg jól lehessen, hatékonyan lehessen rá reagálni, olyan még nincs, főleg ami segíti a folyómentőknek a munkáját,
olyan szinten, hogy nem kell folyamatosan a vízbe nyúlni és a vízbe görnyedni, hanem már egy automatizált gereben is segíti a hulladékoknak a kiemelését. Mindenképp motiváló, amikor az ember olyan dologgal foglalkozhat, aminek van társadalmi hasznossága. Így nem csak mint egy munka, hanem látja az ember az értelmét is annak, amiért ez az egész projekt elkészül. Zajlanak az egyeztetések arról, hogy ez a hajó a Tiszán és vagy a Bodrogon tudjon szolgálatot teljesíteni, azaz ott tudjuk már élesben tesztelni, tapasztalatokat szerezni, és ez alapján tovább fejleszteni, így segítve a műanyag áradat, a folyók műanyag szennyezése elleni védekezést.